Bravo! Allora abbiamo intervento. Oh. Ehi, ehi! Madonna. Igen, igazán jól teszi, mert nem szabad csinálni. Sai comincia. Tina, sai comincia. Allarga, Tina, allarga. Tina, sai comincia. Vediamo. Tina, sai comincia. Lász comincia. Nem játék volt baj. Nem, az kicsikes. Nem videó. Figyelmeztetés volt. Aha, figyelmeztet. Bravo! Chip! Chip! Hai! Chip! Hai, ja, chip! Hai, hai! Na, a kajára arra jössz, mi? Rossz. Szeretnél menni? Ja, jó. De nem most, csak Olyan megfogom. mackó vagy, olyan Chip! nagy Ja, hai, hopp! mackó vagy. Hai, hopp, hopp, hopp! Jaj, de szép vagy, gyönyörű szép vagy. Akkor nem, de egy ember, ha föláll. Jaj. Tudod az izé miatt?